Bükköst fejlődő település, mely népszerű a fiatalok körében. Egyre többen választják a városi lét helyett a falusi életet. Mint arról korábban beszámoltunk, áprilisra készült el a bükkösdi templom teljes körű felújítása. A főtér ékének megszépülése összesen 2,5 millió forintba került. Ebből az összegből 1 milliót a helyi önkormányzat állt. Egy 1300 fős település, aki viszonylag jó helyen áll a baranyai kis települések szintjén, mert nem vagyunk úgymond elzárva, viszonylag jó közlekedésünk van a városba, tehát 2 órás közlekedés a megyeszékhelyre. Több iparral, egy láfás bányával, egy albetonbányával és egyéb mezőgazdasági tevékenységgel is, tehát viszonylag jó munkalehetőségekkel és bővülő települési lakosságokkal most az új családi csok miatt megélénkült a kereslet a település ingatlan iránt. A falu búcsújára pedig elkészült egy 6 millió forintos önkormányzati program keretében a templomhoz vezető út térkövezése, valamint megszépült a település 2 háborús emlékműve közül az egyik. A 2 emlékmű felújítása egy 3 millió forintos beruházás keretében valósul meg. Átadásra került a főtéren a térkövezés, 500 négyzetméter térkövezést adtunk át. Ezen kívül a első és második világháborús elhunytaink emlékművét is újra felújítottuk és átadtuk a településnek. A fejlesztések sora nem áll meg Bükkösdön. A település másik háborús emlékművét is felújítják, valamint élelmiszerbolt és piactér is épül. A csaknem 100 millió forintos beruházás során 12 árusítóhely, egy minőségi élelmiszerüzlet, parkolók és mosdók is épülnek majd. Ezen túl az útfelújítási program is folytatódik a településen.